Nagy szeretettel köszöntjük újra a nézőinket és hallgatóinkat, ez itt a Morál Hall Melindával. Rendkívül érdekes témát feszegetünk a mai napon, család, technológia és biztonság kérdéseiről beszélgetünk. Vendégeim pedig Őri Csaba, adatkezelési szakember és mentor. Szervusz Csaba, örülök, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Szervusz Melinda, köszönöm szépen, hogy itt lehetek. És Pölt Ákos, családbiztonsági szakértő. Köszönöm szépen, hogy itt vagy, Ákos. Köszönöm a meghívást. Talán az első és legfontosabb kérdés, mennyit tudunk az adatról, mennyit tudunk a digitális térről, ismerjük-e egyáltalán, benne élünk, használjuk, gyakorlatilag itt van velünk folyamatosan, de hogy ti mit gondoltok arról, hogy mennyire értjük is ezt a világot? Csaba, kérlek, elkezded? Igen. Arról, hogy mi az adat, arról az elmúlt években elég sok definíció napvilágot látott. Nincsen egy exakt elfogadott leírása ennek a szónak, de amit én szeretek használni, az az, hogy adat minden rögzített tény. És ebben mindenféle formátum beletartozik, mindenféle tartalom beletartozik, amit utána rögzítettként kezelünk. A digitalizáció az amellett, hogy 50 éve velünk van, mert az első zsebszámológépek már 50 évvel ezelőtt megjelentek, meg a kvarcórák. A digitalizáció az elmúlt 15-20 évben kezdett úgy felpörögni a társadalmunkban, hogy gyakorlatilag a mindennapjaink részévé vált. Emellett viszont vajmi keveset tudunk róla, nagyon keveset tudunk magáról a természetéről, ha szabad így mondani. Ez a digitalizáció természete egy furcsa megfogalmazás részemről, mert hát hogy lehet valaminek természete, ha mesterséges, de mégis, mivel emögött is emberek állnak, muszáj erről beszélni, hogy hogyan működik és hogyan hat ránk. Az pedig, hogy az adatainkat, a rögzített adatainkat miként kezeljük, erre is már évek óta van egy 3-as szabály, vigyázzunk a bizalmasságára, ne kerüljön olyan kezekbe, ahova nem szeretnénk, hogy kerüljön. A másik, hogy vigyázzunk az épségére, sértetlenségére, tehát ne tűnjön el, ne vesszen el, ne változzon meg. A harmadik szintén nagyon fontos, hogy vigyázzunk arra, hogy rendelkezésre álljon. Tehát amikor dolgoznunk kell vele, amikor szükségünk van rá, akkor legyen kéznél és legyen használható állapotban. És ha már itt tartunk, akkor biztonságban vagyunk? Én egy kicsit kiszélesíteném ezt a definíciót, tehát hogy egy nagyon jó definíció volt az adatról. Az adat az így folyamatosan egyre fontosabb szerepet kezdett el betölteni a társadalomba. Ugye erre vannak már ilyen kifejezéseink a gyereknél, hogy ő már egy digitális benszülött, tehát az már feltételező, hogy ő már a digitális térben él, és akkor ott ugye nyilván a digitális térben adatokkal kommunikálunk, adatok a mindennapjainknak a része. Tehát ez fokozatosan átvette mondjuk a fizikai megélés, meg a fizikai történéseket, a fizikai emlékeket, ugye gyakorlatilag digitalizálódott ebbe az egészbe. És ez nagyon érdekes ebből a szempontból, hogy pontosan ennek a lecsapódása valahol, hogy a gyerekekre most már a fiatalabb korosztályra ugye azt mondják, hogy digitális benszülött, amit egyébként ezt a szót egy játékfejlesztő srác hozta be a köztudatba, ha jól emlékszem, valahol ugye a 2000-es vagy 1900-as évek, 1990-2000 környékén, de ő behozott egy másik szót is, emellett csak azt nem kapták fel, az pedig a digitális bevándorló, a szülőkre értve. Tehát, hogy itt elkezdődött való egy ilyen dolog, hogy van, aki már ebbe született, és az adat az természetes a számára, és akkor ez egy olyan dolog, ami elvehetetlen, tehát, hogy a digitális benszülött is erről szól, hogy ez teljesen természetes lételem, a másik korosztályoknak feltétlenül nem, akik mondjuk nem ebbe a dologban nőttek bele. És szerintem ez én legalábbis ezt látom egy problémának és a problémák eredőjének, hogy gyakorlatilag az adatot és mondjuk a digitális lenyomatunkat, meg a digitális kommunikációt, ami adatokkal történik, és a digitális biztonságot, azt egy olyan alapnak veszünk, ami sérthetetlen, és ez már természetesen itt rendelkezésre áll, és sokszor magasabbra emeljük egyéb más dolgoknál, és szerintem ez alapvetően egy ilyen problémát hordoz abban, hogy gondolunk erre, és hogy hogyan kezeljük ezeket a dolgokat. Engedjétek meg azt az asszociációt, egyre többször jut eszembe a Matrix című film, és mindig az a mondat jut erről eszembe, hogy ahol az emberek már nem születnek, hanem tenyésztik őket. És szerintem ez nagyon rárímel arra, hogy vajon egy benszülöttséget, egyáltalán egy születést ide tudunk-e hozni ebbe a digitális térbe, vagy hogy érdemes-e egyáltalán összekeverni itt a fogalmakat. Annak vagy azzal együtt, hogy az emberek így sincsenek egészen tisztában azzal, hogy pontosan mi az,
amit érdemes mondjuk kirakni egy közösségi portálra, amit érdemes megmutatni, amivel érdemes dolgozni, vagy ugye itt az adatok között azért nagymértékű különbségek vannak, mennyire szenzitívek, mi az, ami egyáltalán segítheti az életüket, és mi az, ami akár romba is döntheti. Te mit gondolsz erről, Csaba? Igen, érdemes nem egy kalap alá venni az adatot, mint olyat. Nagyon sokan a digitalizációt is egy nagy masszának tekintik, az internetet is, vagy az internet. Az adatokat is érdemes külön csoportokba sorolni, mégpedig, amit én mondtam, fogalom, hogy rögzített tény, hogy ez bármire vonatkozhat, a természetre, valamilyen munkafázisra, bármilyen történésre, emberekre is természetesen, állatvilág, növényvilág, bármire. Viszont ezen belül egy nagyon szűk, a legszűkebb rész, ami ránk emberekre vonatkozik, az a személy azonosító adataink, ami személyazonosító adat, a magyar jogrend szerint, ez 4 adat, a nevünk, születési név, édesanyja neve, születési hely és születési dátum. Ezek alapján azonosít minket az állam. Tehát ezek a személy azonosító adataink, a személyigazolványunk ezeket igazolja elsősorban. Sokkal tágabb fogalom a személyes adat kategóriája, amire ugye a jogszabályok is vonatkoznak ennek a védelmére, kezelésére, több is. A személyes adat viszont minden olyan információ, minden olyan adat, ami egy adott személyre vonatkozik. Tehát ez lehet az ő szokásai, az ő életmódja, mit szeret csinálni, mikor csinálja, kikkel találkozik, ki a baráti köre, amellett, hogy testmagasság, testsúly, autója típusa, telefonja típusa, nagyon sok minden lehet személyes adat, hogyha valaki ezt egy adott személyhez tudja kötni. És a digitális térben ez az egyik legnagyobb kihívás, hogy hogyan vigyázzunk magunkra, hogyha egyszer folyamatosan személyes adatokkal kommunikálunk egymással, meg munkaügyben is, meg személyes kapcsolatainkban is, iskolai kapcsolat, mindenhol, hiszen el kell mondani a véleményünket, el kell mondani az álláspontunkat, megjelenünk ott akár fényképen, akár leírt adat szintjén, megjelennek az adataink, születési hely, akár a táborozás alkalmával a gyermek ételallergiája, tehát nagyon sok olyan információ kering a térben rólunk, amelyet sokkal jobban kellene védenünk, és sokkal jobban kellene rá vigyáznunk. Szerintem mindenki tud azonosulni azzal, hogy vannak online csalások, vannak csalók, akik felhívnak, megpróbálják az adatainkat megszerezni, de azért nagyon sok esetben meg mi szolgáltatjuk igazából a legnagyobb alapot arra, hogy mi a helyzet. Fiatalokkal, idősebbekkel szerintem egyaránt megtörténnek azért ilyen problémák, vagy mondjuk úgy, hogy óriási baklövések. Hát igen, és azért azt látni kell, amit ugye a Csaba elmondott, ez nagyon jó, az egyik oldal, de van egy ellenérdekelt oldal, aki meg pont abban érdekelt, hogy minél több adatot kiszedjen tőlünk, ugye a technológiai cégek, mert a profitjuk ezen múlik. Tehát gyakorlatilag a profit modelljüknek az alapja pontosan ez. Akkor tudok célzottan reklámhirdetéseket odaadni mondjuk fiatalkorú gyerekeknek, hogyha pontosan tudom, hogy mi az, ami érdekli őket, hol vannak, milyen időt töltenek, minél több adatom van valakiről, annál jobban be tudom lőni, hogy mik a preferenciái, mi az, ami érdekel, és annál inkább tudok egy reklámhirdetésen keresztül beszippantani őket adott platformokra. Tehát mondjuk ez egy gazdasági, a profitműködés alapja a közösségi médiában is nagyon sok platformon, és ugye erről szól az egész technológia, amikor a kukikat, tehát ugye a sütiket leokézzuk, akkor a böngészésünkre adatokat gyűjtenek. Amikor jóváhagyom, hogy mondjuk a mikrofonomat használhassa a telefon, akkor jelzi az adatokat. A mesterséges intelligencia mögött egy algoritmus gyűjti azokat, amiket én beszélek, és utána megjelenik a falamon hirdetésként az adott termék. Gyerekeknek szoktam mondani viccesen, hogyha karácsonyra tudod már, hogy mit akarsz, akkor előtte egy hónappal kezd el mondogatni a telefonodnak, hogy megjelenjen a anyukád meg apukádnak a falán. Tehát ugye ez ilyen vicces, de hogy tényleg ez így működik. Tehát, hogy akkor belépsz mondjuk egy TikTokra, és a gyerek elkezdi ott használni a TikTokot, akkor az algoritmus azonnal gyűjti az adatokat róla, hogy mit csinál, hogyan, mire kattint, milyen kulcsszavakat keres, milyen videókat. De mondok még egy extrémebb példát is, hogy amikor a gyerek mondjuk fenn van egy Instagramon, vagy egy Facebookon, és akkor olyan hirdetésekkel találkozik, hogy tanuljál nyelvet,
és mesterséges intelligenciától. Tehát, hogy javítsd a nyelvtudásodat, tanulj nyelvet, beszélgess valakivel, egy chatbottal, egy mesterséges intelligenciával, az azzal kezdődik, hogyha egy ilyet akarsz csinálni, hogy 1 órán keresztül kérdésekre kell válaszolnod, ami személyi, meg személyes, meg mindenféle. Tehát ott nem szedik szét az adatokat, hogy nagyon jól elmondta a Csaba, hanem mindent begyűjtök, azokkal az adatokkal rendelkezem onnan, és kész. Tehát innentől kezdve ugye az van előnyben ebben a gazdasági modellben, és azt tudja legtöbb pénzt keresni, aki a legtöbb információval rendelkezik a felhasználókról, egyénre lebontva adott esetben, és ezért személyre szabottan tud velük kommunikálni, meg személyre szabottan tud információt adni, és abban nagyon jól mondta Csaba, hogy ezzel nem vagyunk tisztában. Tehát átlagban egy gyerek az nyilván egy gyerek, tehát egy gyerek, egy 10 éves gyerek, 11 éves gyerek még nem tart olyan érettségi szinten agyban, idegrendszerileg, hogy mondjuk ő felmérje és meglegyen a védekezési mechanizmusa, de a szülőnek kellene ezzel igazából ténylegesen tisztában lenni, hogy ő tudjon ezekről a dolgokról, de nagyon kevés információ van erről. Természetes módon a használat ilyen megszoktuk, hogy meg kell adni adatokat, jóváhagyunk dolgokat, beklikkeljük, ez is mehet, az is mehet, és akkor úgy tudunk használni, és akkor úgy tudnak. Igazából ugye a felhasználói élmény, tehát ugye egy jó felhasználó élményt tudnak nyújtani egy szoftveren, hogyha minél több mindent tudnak rólunk a szokásainkat, akkor lehet jól használni, de ugye másodlagos információfelhasználás meg pontosan a reklámok, meg ezek a dolgok irányába történik. Azon túl, hogy azért itt nagyon sok etikai aggály merül fel, illetve hát szülőként egy óriási aggodalmat élek át, ahogyan így hallgatom, hogy nem sokára a kislányom is föllép majd a közösségi portálakra, illetve használni kezdi a digitális teret, de hogy a jogszabályok vajon fel vannak-e készülve erre a világra, illetve említetted azért, hogy természetes, hogy vannak már jogszabályok, adatkezelési folyamatokra, stb., de hogy mondjuk így a big tech cégekkel kapcsolatban ez egyáltalán érvényesíthető? Látunk erre jó példát, rossz példát? Látunk benne fejlődést? Te mit gondolsz erről, Csaba? Vannak jó példák, de sajnos nem szabad abból kiindulni, hogy mindenki jó hiszemű felhasználó lesz. Nem is a big tech cégekre gondolok, hogy ők majd szándékosan ebből bűncselekményeket fognak generálni, hanem a big tech cégek mellett rengeteg olyan szereplője van az internetnek, ez az egyik olyan jellemzője, amit a legtöbben el se tudnak képzelni, hogy amíg én otthon kilépek a házam ajtaján, és találkozom mondjuk 3 szomszéddal, meg amíg kimegyek a buszhoz még másik 2 utcabelivel, és akkor ők vagy ismernek engem, vagy nem ismernek, amikor én a telefonommal vagy számítógépemmel elkezdek internetezni, akkor abban a pillanatban tucatnyi, több száz, több ezer résztvevője van az internetnek, akik engem akár láthatnak is. Tehát felismerhető vagyok, azonosítható vagyok részükre, tehát sokkal-sokkal több résztvevővel találkozunk a virtuális világban, mint a valós világban. Picit még az előző témára, hogy a gyerekek hogy viszonyulnak digitális benszülött egyéb, azt is fontos észben tartani, amikor egy kisgyerek megszületik, akkor az első nagyjából 10-20 éve az arra megy, arra fordítják a szülők a legnagyobb figyelmet, hogy ez a gyerek megtanulja a világot. Megtanulja azt, hogy hova született, mik a törvényszerűségek, mi történik vele, ha a forrókájához nyúl, mi van akkor, ha egyedül kiszalad az úttestre, mikor engedik egyedül iskolába menni. Ugye hát hány szülőt látunk, hogy még felső tagozat, még középiskolában is autóval viszik a gyereket az iskolába, mert féltik. És akkor belecsöppennek most, mondjuk az digitális benszülöttként egy internetes világba, ahol nagyságrendekkel több szereplővel találkoznak, akiknek a szándéka ismeretlen, tehát nem csak a big tech cégeknek a képviseletével vagy az ő szolgáltatásaikkal, hanem az összes hackerrel, az összes pedofillal, az összes rosszakaróval, az összes csíntevővel, most mondjuk az egyszerű példákat, hogy hát csak megvicceljük azt a valakit, hogy nem is tudnak róla, tehát sose veszik észre, nem láthatók, tehát sokkal több hatásnak és veszélyforrásnak, kockázatnak vannak kitéve egy virtuális térben. És akkor mi jogszabályokkal szabályozhatjuk, hogy a nagy cégek, a szolgáltatók hogyan viselkedjenek. Vagy úgy viselkednek, vagy nem. Tegyük fel, hogy úgy viselkednek, de ott van mellette az a rengeteg egyéb felhasználó, vagy további felhasználó, akiknek nem is tudunk a tevékenységéről, és hogy ők milyen adatokat gyűjtenek rólunk össze, milyen űrlapokon, milyen kérdőíveken, és azzal ők mit tesznek, erre végképp nincs ráhatásunk. Tehát ők leszerződhetnek egymással, eladhatják ezeket az adatokat, anélkül, hogy tudnánk róla, nyilván meg se kérdeznek minket erről, mert nekik ezek üzleti céljaik,
És nyilván nem Európai Unión belül kell erre elsősorban gondolni, mert ott van a szabályozás, ha kiderül, akkor ugye hatóság el tud járni, GDPR nevű rendelet az erre vonatkozik elsősorban, hogy bármilyen célból bármilyen adatokat nem szabad használni, de Európa a világ egészét tekintve azért nem egy nagy földrajzi terület, ezt meg kell hagyni, és a legtöbb csalás talán nem is innen indul, hanem afrikai és egyéb messzi kontinensekről, ahova semmilyen ráhatásunk nincsen. Nekem is volt családban olyan élmény, hogy az egyik unokatestvér beidézték budapesti rendőrségre, mert hogy ő interneten csalást követett el. Fogalmuk nem volt, hogy mi történt, mert ők aztán semmit. És kiderült, hogy valamilyen afrikai szállat kellett felgöngyölíteni, hogy onnan valaki az ő Facebook fiókjukon keresztül, igen, csalást követett el, csak a rendőrség annyit látott, hogy az ő Facebook fiókjuk, tehát ő lett a gyanúsított, nem is tanú, rögtön gyanúsított, ezáltal egyfajta áldozat, és fél évbe telt, mire sikerült őt tisztázni ezek alól, a vádak alól. Tehát nüansznyi dolgokon ember életek múlhatnak. Tehát én ezért szoktam azt mondani, hogy életveszélyes a digitális tér, ugyanúgy, mintha a kisgyereket kiengedjük egyedül az utcára, mert elüti a busz, vagy bármi történhet vele, vagy olyan emberekkel elegyedik szóba, akivel nem kellene. A virtuális térben miért nem figyelünk ezekre? Kikkel találkozik, kikkel beszélget. És muszáj is kihangosítanunk ezt a gondolatot, mert hogy azért a szülői funkciók azok tényleg arra vonatkoznak, hogy a világot valaki megismerje, és hogy tudjon benne jó életet élni. Nem tökéleteset, de hogy el tudja foglalni a saját szerepeit, bele tudjon érzelmileg, és persze idegrendszerileg is egy-egy szerepbe helyezkedni, tudjon teljesíteni, tudjon kapcsolódni másokhoz. Azért ezekről viszonylag keveset mond a digitális tér, illetve azért, hogyha az érzelmi életet mondjuk egy kalap alá vesszük, akkor azért kíváncsi vagyok, hogy mit tapasztaltok a gyerekek körében, a szülők körében, az érzelmi élet és a digitális tér vonatkozásában. És ez azért is nagyon érdekes, mert szerintem ez egy nagyon komoly morális kérdés, hogy egyáltalán hogyan állunk hozzá a digitális térhez. Azért feszegetjük azt, hogy a benszülöttség, hogy a gyerekek mennyire vannak benne, a szülők mennyire vannak benne, a big tech cégek mennyire vannak benne, mert hogy a hozzáállás talán ott keresendő az egyik megoldási kérdés. Ez egy nagyon jó vonal, és én azt gondolom, hogy itt én elsősorban én tapasztalatból azért egy jó pár dolgot látok, és sokszor megdöbbentő egyébként, amikor gyerekeknek tartok előadást, meg szülőknek tartok előadást. Tehát a szülőknél egyértelműen egy ilyen és ő egyáltalán nem a szülőket hibáztat, egy szülő nem akar rosszat a gyerekének, egy szülő egy adott pillanatban az adott információk alapján dönt egy dologról, hogy az jó vagy nem jó a gyereknek, tehát nyilván ismeretet kell szélesíteni náluk, de a szülők is hajlamosak a túlterheltség meg a munka miatt nyilván egyfajta struccpolitikát folytatni. Nekem is volt számítógépem, nekem is volt, én is csináltam hülyeségeket, majd túl lesz rajta a gyerek, majd túl él. Tehát, hogy a szülőknél ezt a gombot kell megnyomni, hogy ez nem olyan, mint volt. Látjuk a kutatásokból, látjuk a klinikumi adatokból, tehát egy ilyen probléma van. Ez az egyik része. A szülő ugyanolyan elszenvedője ennek a problémának, amit meg kell oldania, ami a gyereket érinti elsősorban, mert a szülőnek ugye az a feladat, hogy a gyereket felnevelje, és neki útmutatást kell adni, neki segíteni kell, meg kell védeni azt a gyereket. A gyerekeknél pedig az a probléma vetődik fel, és én ezt pár példában elmondom, hogy mi az, amit tapasztalok a gyerekeknél, 5., 6. osztályos, 4. osztályos gyerekeknek, amikor eladást tartunk. Az egyik, amit én így is szoktam nevezni, hogy néma segélykérés a gyerektől, hogy nem egyszer fordul elő az, hogy még én tartok eladást erről a problémákról, a gyökérproblémákról, a digitális térről a gyerekeknek, és utána este meg a szülőknek. Én csak így tartok előadást, mert ugye a gyerekeknek még nem olyan érett az idegrendszere, hogyha beszélünk is erről utána, változtasson, nem fog változtatni, mert nem abban a fázisban van, a szülőnek is el kell mondani utána este, és együtt tudnak működni. És számtalan alkalommal találkozom azzal, hogy a gyerekekkel van délben előadás mondjuk, vagy ilyen workshop, és este jön oda 3 vagy 4 szülő azzal, hogy hát ő nem is tudott erről, meg nem is akart eljönni, hanem a gyerek szólt neki, hogy jöjjön el. Tehát a gyerek elküldi a szülőt egy olyan előadásra, aminek az lesz a következménye, hogy a vágyai ne továbbja, meg a boldogságnak az alapja, a dopamin alapja, amit a készüléktől kap, az be lesz korlátozva, és mégis elküldi. Hát az egyik, amit tapasztalok. A másik meg, amikor a gyerekeknek mindig felteszek 2 kérdést az előadásokon, ez is nagyon tanulságos, ami az első kérdés úgy hangzik,
megkérem őket, hogy nagyon őszintén válaszoljanak, nincsen semmi következménye, és tényleg meg is teszik. Az első kérdés így hangzik, volt-e már olyan, hogy le akartad tenni az okostelefonodat, de nem tudtad? 60-70% a gyerekeknek jelentkezik. Tehát, hogy, és ténylegesen ez ugye meg arra utal, hogy ugye beszippantotta a telefon, hogy a dopaminon keresztül, a dopamin iránti vágy, a boldogság hormonok iránti vágy, ugye ez annyira egy erős biológiai késztetés, hogy azt akaraterőből nem tudja megoldani. A másik kérdés meg így hangzik, hogy volt-e már olyan, hogy rosszabbul érezted magad a telefonhasználat után, mint előtte, ez pedig arra utal, hogy egy olyan tevékenységet végez a gyerek, ami túl magasra emeli a dopamin, a boldogság hormon szintjét, egy dopamin sokkot, túl nagy örömet okoz neki, ugyanúgy, mint a kémiai függőségnél, alkohol, drog, cigarett, és arra készített, hogy még többet használja, és utána meg sokkal rosszabbul érzi magát, meg kimeríti a dopamin raktárát. Tehát, hogy a gyerekek ezt is megtapasztalják, és amikor megkérdezem azt, hogy használja valaki a ne zavarjanak funkciót, meg a kikapcsolom az értesítéseket, akkor mindenki jelentkezik, és megkérdezem, hogy miért, akkor azt mondják, hogy azért, mert már annyira elegünk van belőle, hogy állandóan az a telefon üldöz engem, nem hagy békén, és állandóan ott van. Szóval egy olyan összetett problémával állunk szemben, amiben a gyerekek gyakorlatilag adják a segélykéréseket, valahogy el kell érni a szülők, a gyerekek, a pedagógusok együtt tudjanak ebben működni, mert ez egy olyan komoly probléma jelleg, meglátásom szerint. Ez úgy hangzik, azt is megkérdőjelezi, hogy vajon ez tényleg az egyéni szuverén döntésünk, hogy most mi fel akarunk menni a közösségi portálra, ki akarjuk-e posztolni, vagy inkább egyfajta kényszer és egyfajta mentális nehézség vagy tünet az, hogy már folyamatos posztkényszerbe vagyunk, ugye meg kimaradok valamiből érzés az egyfolytában megjelenik, tehát ezért szerintem ez egy fontos kérdést feszeget, hogy vajon tényleg megvan-e még a szuverén döntésünk arról, hogy mit osztunk meg magunkról, azt hogyan osztjuk meg, milyen alkalmazásokat használunk, hiszen azért gyerekektől is hallom egyébként, hogy például a kicsit ilyen hibrid oktatási rendszer miatt kényszerülnek ők arra, hogy bizonyos alkalmazásokat használjanak, akár közösségi portált. Mondhatok erre két rövidet csak? Az egyik az, hogy ugye a gyerekeknél ugye a pszichológia területe egy kicsit az időszakos jutalmazás, ugye, amit nagyon jól használnak ebben a térben, és ugye egy gyereknek az idegrendszerében pont ez a rész, ami nagyon működik egy kamasznál, a jutalmazási rendszere, ugye a limbikus rendszerében megy előre, motivál, csinálni akarja. Van egy gáz az autójában, de nincs ott még a fék, ami az önkontrollt jelenteni az elősökérget. Tehát a gyerek megy, és nagyon jól csinálja ezt, és tökéletesen jól ráépítenek ezek a manipulációs mechanizmusok, hogy az a telefon, az hiába van ott a zsebedbe, az nem olyan, mint a tévé, hogy kikapcsoltad és ki van kapcsolva, hanem az a telefon, az úgy is mondják, hogy üldöz téged. Tehát az zizeg a zsebedben, az hangokat ad, az villózik, az, hogyha nem figyelsz rá, akkor azonnal a figyelmedet akarja, hogy használd minél többet, minél inkább. Ez az egyik dolog. Ebből van millió mechanizmus. A másik dolog meg pontosan az, hogy a gyereknek, mivel ilyen tehát a jutalmazási rendszere túl működik. Ez egy idő után például vannak ilyen modellek, mint a Hook modell, amit oktatnak az egyetemeken, hogy lehet egy viselkedés változást elérni a gyereknél, hogy egy terméket, mondjuk egy adott esetben applikációt folyamatosan használjon. És ebben az egyik elem az pont az, hogy idő után már nincs szükség arra, hogy zizegjen, meg a telefon el akarjon érni, hanem már olyan szinten benn van a gondolataimban, hogy már egy belső kiváltók, tehát belsőleg már gondolkozom azon, hogy kaptam-e jutalmat a felrakott TikTok videóra, vagy nem kaptam jutalmat. Ennek az az eredmény, hogy folyamatosan nézem, 5 percenként nézegetem. És ha kaptam jutalmat, akkor örülök neki, akkor én is visszaadom, ha nem kaptam, akkor pedig felrakok egy újabb videót, amire kapok, mert elkezdem hasonlítani magam az osztálytársamhoz, aki meg mondjuk már kapott rá 100 lájkot. És egy folyamatos kényszer a gyereknél, hogy rákényszeríti őket gyakorlatilag, hogy te mondtad, az akaratokon kívül, hogy használja ezeket. Ez nem az gyerek szuverén döntése, hanem ez már gyakorlatilag egy olyan manipulációs mechanizmus, ami a profit érdekében beszippantja a gyerekeket. Hogy egy kicsit áttérjünk, nem csak a serdülőkről van szó, és ezt szerintem érdemes mindig leszögeznünk, hogy nem kizárólag a serdülők érintettek ezekben a nehézségekben. Nyilván velük van, ők egy
Ők egy rizikócsoportba tartoznak arra vonatkozóan, hogy a digitális tér használata és egyáltalán, hogy mikbe keverednek, eleve a DAC korszak miatt. De azért beszélhetünk itt sokkal kisebb gyerekekről, hiszen egy átlagos magyar gyerek 10 évesen kap egy okos eszközt, és onnantól kezdve igazából mondhatjuk, hogy elszabadul a digitális tér az ő életében, ő pedig a digitális térben, és azért beszéljünk az idősebbekről is talán, és akár adat használati szempontok szerint, hogy másra használjuk bizonyos korosztályokban, egyértelműen ez más kihívásokat és sajnos veszélyeket is feltételez. Így van. Ahogy említettem az elején, hogy a kisgyerek megszületése után 10-20 év azzal telik, hogy megtanulja a világot. Ma nem ezzel telik a digitális térben az első 10-20 évük sem a gyerekeknek, de a felnőtteknek sem. Tehát ami szerintem egy óriási hiányosság, amellett, hogy már eltelt több mint 20 év azóta, hogy megjelentek ezek a fajta internetes, digitális eszközök a mindennapjainkban, a háztartásokban, az a hiány, hogy senki nem beszél arról, hogy ezeknek a használata mellett mit kell figyelembe menni, mire kell figyelni, mik azok a fontos jellemzőik ezeknek az eszközöknek, magának a technológiának, amit muszáj mindennapos döntéseinkben mérlegelni. 3 kockázati csoportot azonosítottam én már korábban, és eddig minden olyan veszély meg kockázat, ami felmerült, az a 3 közül valamelyikbe beleilleszthető volt. És ez egyaránt igaz a gyerekekre, a serdülőkre, meg a felnőtt korú lakosságra is. Nagyon röviden megpróbálom elmondani. Az egyik az, hogy amikor digitális eszközt használunk, akkor virtualizálunk. Ez azt jelenti, hogy ahhoz, hogy egy művelethez, egy feladat ellátásához mi számítógépet vegyünk igénybe, ahhoz nekünk az adatainkat olyan formátumúra kell átváltoztatni, amit a számítógépek fel tudnak dolgozni. Tehát betápláljuk az adatainkat, a vagyonunkat, az ismereteinket, a tudásunkat, a mindenünket betápláljuk számítógépekbe, és hogyha most már amint ez a társadalmi nyomás ebbe az irányba hat, hogy már ne is használjunk se papírt, se semmit, eleve minden digitálisan hozzunk létre. Nem is kell más eszköz, hiszen mindenre ott van a telefon, a számítógép, akkor nem is lesz nekünk fizikai, kézzelfogható bizonyítékunk a saját életünkre vonatkozóan. Se a tudásban, se a birtoklásban, se a vagyonban, se a kötődéseinkben, minden csak virtuálisan lesz meg a számítógépekben. Ez egy iszonyú kockázat, mert ha az eszköz kiesik, ha az eszköz megsérül, vagy az adatainkkal bármi történik, vagy valaki onnan letörli, akkor az életünknek ez a része semmivé válik. Tehát ezt nagyon érdemes lenne figyelembe venni. A másik ilyen fő kockázat az a kitárulkozás. Itt beszéltünk arról, hogy online térben kommunikálnak már a gyerekek is, egyre többet a felnőttek is. Azt is tudni kell, hogy a digitális világban eszközök biztosítják számunkra a kommunikáció lehetőségét. Ezek az eszközök nem tudnak másként működni, mint hogy egymással folyamatosan adatokat cserélnek. Tehát már akkor is, amikor a telefonomat bekapcsolom, már a telefon adatokat cserél a legközelebbi mobil átjátszó toronnyal, hiszen fel kell építenie a térerőt, fel kell építenie azt a technikai lehetőséget, hogy elérhető legyen, hogy internet kapcsolatot tudjon létrehozni. Tehát elkerülhetetlen az, hogy a kommunikációnk során mi adatokat osszunk meg magunkról is, meg akikkel társalgunk őróluk is, meg akiknek az adatait tároljuk, kezeljük, akár egy névjegyzékben, e-mail listában, vagy maguk az e-mailjeink, azok is ott vannak a virtuális térben, és mivel eszközök beszélgetnek, azok pedig maguktól nem működnek, tehát nem az égből pottyantak le, hanem ezeket bizony üzletemberek, gazdasági érdekeltségek működtetik. Tehát amikor én bárkivel digitálisan kezdek kommunikálni, akkor rábízom a saját titkaimat, meg az összes ismerősöm titkait vadidegen emberekre, akik üzleti céllal működtetnek olyan eszközparkot, olyan hálózatot, amit én majd a saját hasznomra tudok fordítani, mert el tudom érni az általam hívott másik felet. De közben számtalan olyan céggel, olyan szerverrel, olyan érdekeltséggel osztom meg ezeket az adatokat, akikről nem is tudok, nemhogy hatni tudnék rájuk, hogy ők ezzel a tudással mihez fognak kezdeni. Ide kapcsolódik a mesterséges intelligencia is, most erre nem térek ki külön, de amikor kérdezünk ezektől az AI botoktól, hogy mit, hogy fogalmazzak meg, akkor az én lelki világomat, bizonytalanságaimat, munkámat, élethelyzetemet mind megosztom az üzemeltetőkkel. Tehát ez a fajta kitárulkozás, ami évek során megtörténik azáltal, hogy online kommunikálunk,
ez iszonyú nagy rálátást enged a saját életünkre, meg a szeretteink, ismerőseink életére. A harmadik ilyen kockázati tényező az pedig a kiszolgáltatottságunk, mert rendben van, hogy azt úgy reklámozzák a digitalizációt, meg a digitális eszközöket, hogy kényelmes lesz, gyors lesz az életünk, sokkal kevesebb időt, energiát kell ráfordítani egy-egy feladat elvégzésére. Igen ám, de ez ott indul, hogy kell vennem eszközt, kell hozzá valamilyen kommunikációs csatorna, tehát internet előfizetés, kell hozzá maga a hálózat, hogy a telefonom, az eszközöm tudjon kommunikálni, és akkor még ott az előbb említett szolgáltatók, és akkor még az én pénzem, mert hát ezek pénzbe kerülnek, tehát ingyen senki nem ad semmilyen digitális megoldást. És az életemnek az a része, amit én digitalizálok, az kiszolgáltatott helyzetbe kerül. Mert ha ezek közül a felsorolt elemek közül bármelyik kiesik, akkor megint csak ott vagyok, hogy nem tudom használni. Két példát szoktam hozni. Az egyik az, hogy a vasúti applikációban megveszem a vonatjegyemet, amikor Kecskemétről Budapestre utazom, és örülök, viszem a zsebemben a telefont, és megmutatom a kalauznak. De ha az a telefon nem kapcsol be, mert lemerült, vagy kiejtem a kezemből, összetörik, vagy bármi történik vele, a kalauz nem fogja elfogadni, hogy nekem van jegyem, mert nem tudom bemutatni. Tehát hiába nekem digitális megoldás van, és korszerű, és környezettudatos, hogyha ott nem tudom bemutatni, megbüntetnek. Egy súlyosabb probléma lehet az, ugye most már sok éve, főleg a Covid-dal elterjedt az elektronikus egészségügyi szolgáltató tér és a virtuális receptek, amit a doktor úr egy telefonhívásra, vagy doktornő telefonhívásra felír a rendelőben, és mehetek a gyógyszertárba kiváltani. De erről sincs, ez is egy virtuális adat, valahol az éterben, valahol szervereken természetesen, de ki vagyok szolgáltatva annak, hogy én elmegyek a gyógyszertárba, akkor egyrészt működjön a patikai számítógép, legyen a patikában internetkapcsolat, működjön az EST elérés, ne legyen éppen áramszünet azon a területen, tehát megint olyan technikai dolgok, és ezek csak ami hirtelen eszembe jut, ami mind kell ahhoz, hogy működjön a rendszer, hogy én ki tudjam váltani a gyógyszeremet. Most, ha ez egy életmentő készítmény, akkor bizony megint csak ott vagyunk, hogy életveszélyes helyzet alakulhat ki, ha valamelyik digitális eszköz vagy szolgáltatás éppen akkor nem elérhető. Kiszolgáltatott helyzetben vagyunk. Azért ez egy nagyon komoly morális kérdés így ebben a tekintetben, hogy a környezetvédelem, meg hogy óvjuk a fákat, ami egyébként alapvetően természetes, hogy megpróbáljuk megóvni a bolygónkon, de hogy ez valahogy a gyermekeink meg a saját biztonsági védelmi rendszerünk elé kerül, mint egy ilyen fontos pont, legalábbis nagyon sokszor halljuk azért azt, hogy a digitális rendszerre való minden nemű átállásnak ez lesz valójában az előnye, és én azt gondolom, hogy nem is kell ebben nagyon szélsőségesnek lennünk, tehát nyilvánvaló, hogy a bolygónk megóvása az egy rendkívül fontos dolog, hogy legyen életterünk, de hogy mondjuk azért mi a véleményetek arról, hogy én úgy látom, hogy itt az értékhierarchiában van egy kis felborulás az életünkben. Nagyon röviden csak erre, hogy az edukáció fontossága, ezt is nagyon hirdetik sok helyen és sok mindennel kapcsolatban, csak az a baj, hogy ez is eltolódott egyfajta irányba. Edukáció arra, hogy ezeket a digitális eszközöket hogyan hasznosítsuk. Erre vonatkozik az edukáció. De amiről eddig beszéltem, hogy ennek milyen egyéb hatásai vannak, mint a gyógyszeren is oda van írva, hogy kockázatokról és mellékhatásokról kérdezze a gyógyszerészt, erről nincsen oktatás, nincsen felvilágosítás. És most már évek óta úgy hívják az iskolákban a régen számítástechnika, aztán informatika oktatást, hogy digitális kultúra. Az a baj, hogy nem arról szól. Tehát digitális kultúra címén ezt kellene megtanítani, hogy egyfajta mérlegelést tudjon már a gyerek vagy a fiatal is tenni, hogy amikor ő digitális eszközhöz nyúl, akkor mit ad föl, vagy mivel szemben lép, vagy mi az, hogy inkább leteszi, vagy nem dönt digitális eszköz mellett, fontosabb neki a teremtett világ, a természetes életmód, az emberi lét, mert az egy nagyobb érték ebből a szempontból, mint hogy én most a trendi, korszerű és agyon reklámozott digitális szolgáltatást vagy eszközt fogom igénybe. Én egy sokkal élesebb példát mondanék. Fontos a környezetvédelem, de mi a fontosabb, egy kivágott fa, vagy egy gyereknek a tönkremenő idegrendszere? Tehát rakjuk a kettőt egymás mellé. Az egyik egy életvédelem, egy emberi dolog, a másik meg egy élőlényi fa. Fontos a környezetvédelem, csak én azt látom sokszor, hogy nagyobb hangsúly van ezen jelenleg, hogy akkor a környezetvédelem, és hogy ezeket, ami fontos téma, de hogy ezt meg kellene, hogy előzze a gyerekeknek mondjuk az épp egészséges felnőtt korba eljutása idegrendszerileg, és jelenleg ezt megelőzi a profit.
Tehát ott tartunk jelenleg, hogy felé van emelve a profit, és zavarosban halászunk. Tehát mivel még nincsen ez kialakulva, nagyon szépen a technológiai cégek ezt viszik előre, és nem nagyon szólal meg a morális belső hang egyik cégnél sem, ugye, hogyha már erről beszélünk, hogy akkor én most kicsit megváltoztatom a profit modellemet, és akkor ezzel megóvom a gyerekeket, mert nincsenek rákényszerítve jelleg, és folyik a verseny, mindenki ugyanazt a profit modellt hajtja, mindenki a profitját maximalizálja, közben pedig azt tapasztaljuk majd meg, hogy nem tudom hány generáció megy tönkre. Amikor mondjuk a pszichiáterek, mint a Stransky, aki egy neurológus kutatóorvos a Yale-en, és ő úgy azt a mondatot mondja a könyvéről, ami egyébként arról szól, hogy az emberi elme felemelkedése és bukása, mert erről beszélnek most már szakértők, és azt fogalmazza meg a könyvével kapcsolatban, hogy ha buta gyereket akarsz nevelni, akkor adjál a kezébe okostelefont, pont. Azért az egy nagyon komoly mérce, vagy amikor egy Jonathan Haidt azt mondja, hogy a legnagyobb ember kísérlet zajlik jelenleg, mert az okos eszközök által gyakorlatilag áthúzalozzuk a gyerekeknek az idegrendszerét, agyát, és nem látjuk még, hogy mi történik. És ha belegondolunk egyébként, most ugyanabban a fázisban vagyunk, mint annó 1920-25-ben voltak a dohányipar, pont ugyanígy be tudott szippantani ennyi gyereket. Ha megnézi valaki 1920-ban, a legnépszerűbb cigarettát úgy hívták, hogy aszma, és az orvosok felírták a cigarettát felső légúti megbetegedések gyógyítására. A gyerekek reklámozták plakátokon, örömtelien, hogy cigarettázunk, a cigarettát, karácsonyfalott cigarettát adtak a szüleiknek. Ez egy érték volt. Aztán kiderült, hogy tüdőrákot okoz, és akkor elkezdték beszabályozni. Tehát most itt tartunk, hogy 21-ben már kijöttek az adatok, a Francis Hogan, aki egy Facebooknál, Instagramnál dolgozó munkatárs volt, és kihozta, hogy egyértelmű belső mérésekből látszik, hogy az Instagram depressziót és szorongást okoz a fiatalok körében, és természetesen ezt nem akarták kihozni. Aztán kikerült, és onnan most elindult egy ilyen szabályozás, hogy próbáljuk utána menni ennek a trendnek, de nem mondhatnám, hogy gyorsítják ezeket a big tech cégek, mert nem adják, hogyha adatokról beszélünk, nem bocsátják rendelkezésre az adatokat, nem engednek betekintést abba, hogy az algoritmus hogy működik, kirelő, kit akar beszippantani, hogyan. Tehát ezek olyan etikai, meg morális kérdések, és akkor minden mellett jön, és akkor zárom ezt a gondolatot, minden mellett jön az, hogy akkor azt mondják, hogy aki erről a témáról beszél, mint ahogy én, meg ahogy mi szoktunk erről a témáról beszélni, akkor mi technofóbok vagyunk, meg hogy vissza akarjuk az őskorba vinni az embereket, és a technológia mennyire fontos az emberiség fejlődése, meg az innováció szempontjából. Igen, nagyon fontos. Tök jó, hogy engem idehozott a navigáció, meg hogy tudok egy taxit rendelni egy applikációval, csak én nem egy 10 éves fejletlen idegrendszerű gyerek vagyok. Tehát az történik, hogy össze vannak mosva a korosztályok, tehát össze van mosva egy 8 éves gyerek, egy 30 éves felnőttel, és hogyha azt mondom a 8 éves gyerekre, hogy ne használj technológiát, akkor azt mondják, hogy technofób vagyok, meg a technológia milyen jó. Nem jó annak a gyereknek. Számos dologban szabályokat hozunk a gyereknek, nem ülhet be az autóba gyerekülés nélkül bizonyos életkorig, nem azt mondom neki, hogy szívjál el egy héten egy cigit, mert majd a felnősz, akkor többet szívhatsz, meg egy héten egy felest így áll meg, hanem ami toxikus, ami addiktív, ami problémás a gyerek számára, azokat tiltom, egy bizonyos életkor felett adom, amikor képes már a védekezési mechanizmusaira és az önkontrollra, és onnantól húzom bele ebbe a dologba. Tehát itt van szerintem egy ilyen óriási morális válság, amit egyébként a profit vezérel, és hogy ezt az időt kell minél jobban lecsökkenteni, hogy ebbe a dologba előre tudjunk lépni társadalmi szinten. Ez történik most egyébként. Igazi szimbolikája a morális és értékválságnak az, hogy azért régen, amikor megtanultunk térképet olvasni, és mondjuk ez tehát tényleg a papír alapú térképet. Tudom, hogy van az a generáció, aki most nem is tudja, hogy miről beszélek, mert kizárólag digitális térben látott térképet, de hogy azért nálunk még volt az iskolában, sőt, ez azért valahogy itt tananyag volt, hogy meg tudjuk tanulni, hogy azért ez egy komoly kognitív képesség elolvasni azt a térképet, megtudni, hogy melyik oldalra kell lapozni, hogy az Európa térképen eljussak A-ból B-be, és mondjuk, hogy tényleg ne legyen sokkal hosszabb az út, mint ahogyan terveztem. Ennek hogy volt a kihajtható verziója, ami sokkal még könnyebb volt ennél Volt a kihajtható verzió, szóval, hogy csak hogy hozzunk azért olyan életszerű példát tényleg, hogy hogyan térhetnénk vissza. És én nem azt mondom, mert tényleg a GPS, a mindenféle applikáció abszolút megkönnyíti az
az A-ból B-be eljutást, de hogy mellette vajon ezek a kognitív képességekre nem lesz szükség a későbbiekben? És azért most nagyon egyértelműen azt látjuk, hogy romlanak a tanulási teljesítmények, legyen az szövegértés, vagy legyen az matematikai, logikai képesség, és ezek talán mind szükségeltetnének ahhoz, hogy vissza tudjuk állítani ezeket a folyamatokat. Na de egy picit mégiscsak a morális kérdésről, hogy azért ez egy olyan súlyos válság, amire azért a big tech cégekkel mégiscsak kellene reagálni, illetve őket kötelezni arra, hogy reagáljanak, legalább egy lelki egészséget védő alapba helyezni az adó bizonyos százalékát, mert onnantól kezdve legalább a klinikai ellátást tudnák támogatni, amit ugye közben okoznak. Csaba, mit gondolsz a morális kérdésekről? Hát ez, amit most említettél, hogy klinikai kezelést finanszírozni, erről nekem a rendőrségi statisztikák jutnak eszembe, hogy járunk sokszor bűnmegelőzési előadásokra, de ott is már ezeket a tüneteket halljuk vissza. Mik azok az esetek, amiből rendőrségi feljelentés született, mert olyan hatása volt akár egy családra, akár egy személyre, egy cégre, vagy valakire. Én abból az irányból közelítenék a megoldás felé, hogy ahogy mondtam az elején, a digitalizációt sem szabad egy kalap alá venni, meg egy nagy masszaként tekinteni, hanem elég jó határokat lehet húzni benne. Ezt már tapasztalatból is mondom. Azt kell először is tudatosítani, hogy az okostelefon az nem olyan, mint a mi korosztályunknak volt a kvarcjáték. Hogy a gyereknek odadom, majd el lesz vele egy órát tanulás után, aztán majd leteszi, mert úgyis megunja. Az okostelefon az egy zsebszámítógép. Tehát amit az asztali gépen a mi generációnk megtanult 15-20-25 évvel ezelőtt, hogy azon mi mindent lehet csinálni, és megtanultuk, hogy az internet mi mindent ad még hozzá, hogy egy globális hálózathoz tudunk kapcsolódni. Ez gyakorlatilag mind benne van az okostelefonban. Anélkül adjuk oda a gyerekek kezébe, hogy erről nem csak, hogy őket nem tanítjuk meg, vagy nem világosítjuk föl, a legtöbb szülő sem tudja, hogy mi történik akkor, amikor a gyereknek odaadja ezeket az eszközöket. Ahol a határt lehetne húzni, az a hatékonyság és a szórakozás közötti határ. Én így tudom legáltalánosabban elválasztani a kettőt. Rengeteg felnőtt használja rengeteg jó dologra a technológiát. Online bankolástól kezdve, a GPS-en keresztül, sorolhatnám, hogy mi minden hasznos jegyzettömb, vagy határidőnapló, vagy bármi lehet abban az okos eszközben, ami tényleg hasznos, meg jó, hogy csipog, meg jelzi, hogy mit felejtettünk el, meg hova kell indulni, stb. Ugyanez a gyerekeknél a tanulást segítő alkalmazások. Tehát szerintem is meg kell tanulni azt, hogy kell a matek példát kiszámolni papíron. Nekünk is volt annak idején zsebszámológép, de nem volt szabad használni. Tehát most se az legyen a megoldás, hogy majd a telefon úgy is megmondja, tanulják meg azokat az alapvető tudnivalókat, amit egy gyereknek meg kell tanulni, és tanulja meg hozzá azt, hogy és ebben, amit te most megtanultál, mit tud egyszerűsíteni majd felnőtt korodban a számítógép, vagy az okostelefon, vagy az internet. Tehát nem szabad ezt előre húzni, hogy nem kell megtanulnod, mert úgyis ott van a zsebedben az eszköz. Mondhatnám a 3 kockázatot újra, de nem kezdem előről, hogy milyen kihívásokkal kell szembenézni. Tehát határt kellene húzni ott, hogy megtanítani a gyerekeket, hogy az eszköz mikor, milyen helyzetben mire jó, emellett megtanulnia az életet úgy, ahogy mi is megtanultuk, meg régen a gyerekek megtanulták, és gondoljuk el azt, hogy ha a gyerek mondjuk az iskolaidő elviszi magával iskolába az okostelefont. Ugye ma már, hál' Istennek, nem lehet nála az iskolában tanítási időn belül. De előtte, utána igen. Tehát képzeljük ezt a helyzetet, hogy az iskolában használhatja most a gyerek arra, hogy elkészítsen egy táblázatot, kitöltsön egy feladatlapot, amire a tanár utasítást ad, hogy ezt most telefonon, tableten végezzük el, de amint letelik az iskolai idő, hogy gyakorlatilag olyan, mintha a gyereket elküldenénk a szórakozó helyre, az éjszakába, hogy csináljon, amit akar, találkozzon, akivel akar, fogyasszon, amit akar, majd következő becsöngetése legyen ott az iskolában. Mert virtuális értelemben ez történik, ha a gyereknél ott van a korlátlan mobiltelefon használat, a korlátlan internet használata. Én ezt bent tartanám még az iskolában, és akkor megoldások kapcsán. Képzeljük el azt a gyereket, aki mondjuk órán elővetetik vele az okostelefont, hogy meg kell csinálni egy feladatot. A gyerek megcsinálja, fenn lesz a dopaminja, mert felemeli neki nagyon, és nagyon örülni fog neki. Ahogy vége van a feladatnak, és megcsinálta, mit lesz a következő dolog, amit csinál? Már a TikTok fiókjában van, már képeket küldenek egymáshoz, nem azért, mert elellendően rossz a gyerek, hanem elvonja a figyelmet, mert sokkal magasabbra emeli a boldogság hormonját, az örömszintjét a gyereknek egy TikTok, a szórakoztató
jellegű tartalom, Csaba is mondta, mint az oktatási jellegű tartalom. Egyszerűen ez a probléma vele, hogy amíg azon az eszközön van a szórakozás, meg az oktató jellegű tartalom, mindig a gyerek a szórakozás fogja választani. Hozzáteszem, egy felnőtt is azt választja. Akkor mit várunk egy gyerektől, akinek még fejletlen az idegrendszere, oldja meg akaraterőből a dopamin iránti biológiai vágyat? Hát hogy lenne rá képes? Hát nem tudja megoldani, tehát ez képtelen rá. Tehát a gyerekeknél egyértelműen az működik, hogyha én meg akarom ezt tolni, akkor el kell jutatni addig a korig, amíg képes ezt kezelni, ez 14-16 éves kor, amíg eljuttatom, amíg internetes telefonja lehet, 16 éves korra, hogy okos telefonja, amit az ausztrálok is bevezették a rendeletükbe. Ez az egyik fontos dolog. A másik fontos dolog pedig, és erre is szoktam példát hozni, hogy minden arról szól most, hogy digitális tudatosítás. Hogy tudatosítsunk digitálisan egy gyereket, egy 12 éves gyerekkel üljünk le, magyarázzuk el neki a digitális tér veszélyét, mondjuk el, hogy kell kezelni, adjunk neki segítséget benne, majd pedig hagyjuk magára, és bízzunk benne, sőt, kössünk el egy szerződést, hogy megoldja. Aztán nem oldja meg, és ott ülünk 3 nap múlva a pszichiátrián bele, vagy 3 év múlva, mert olyan problémái adódnak a gyereknek. Tehát azt kell felfogni, hogy az a gyerek nem képes idegrendszeri fejlettség okán ezt a dolgot megoldani magában. Azért van ott a szülő, hogy a frontális lebenyét, ami az önkontrollt meg a védelmet adja, addig, amíg el nem jut arra a szintre, a gyereknél kiegészítse és segítse. Tehát, hogyha egy drogfüggőt beküldenek a drogambulanciára, hogy elvonóra beküldik, nem az a módszer, hogy akkor elkezdenek vele beszélgetni, elkezdik magyarázni neki, hogy milyen kárt okoz ez neki, és hogy mennyivel jobb lenne, hogyha nem drogozna, és megmutatják a veszélyeit, meg elmondják, és akkor utána bíznak abban, hogy soha nem fogja használni. Hát egy fejletlen idegrendszerű gyereknél pontosan ugyanilyen, sőt ennél erősebb addikciót tud ez kiváltani, mert neki még annyi védekezési mechanizmusa sincsen meg. Tehát, hogy ebbe kell pariba rakni ezt a történetet. Tehát ki kell venni azt a digitális, azt az okostelefont abból a dobozból, ami az ártalmatlan, szórakoztató és tök jó kis eszköz, és be kell rakni abba a függőséget, vagy dependenciát okozó káros eszközbe, amit a gyereknek egy bizonyos korig nem szabad odaadni, és meg kell óvni tőle. Mai adásunkban a nézőink egyértelműen hallhattak jó megoldásokat, és talán az elérhetőség korlátozása lenne az, amiben mindannyian megegyezhetünk, hogy egy nagyon-nagyon fontos tényezője gyerekeink megóvásának, és persze a saját idegrendszerünk egészségesen tartásának, vagy akár a fejlődésünknek. Nagy szeretettel köszöntöttem ma itt a stúdióban Őri Csabát, aki a Dimentor vezérigazgatója, és Pölt Ágost, aki a családbiztonsági szakértésnek talán azt mondhatom, hogy a digitális térben való eligazodásunkban segített a mai napon. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, és köszönöm a hallgatóinknak és nézőinknek a figyelmet. Viszontlátásra!